A kertet körülbelül 18 évvel ezelőtt kezdtem csinálni, leginkább azért, mert egy olyan fajta élettér kellett, ami a lakással egyenrangú. Viszonylag sok faj került be a világ legkülönbözőbb helyéről, és nem az én látványigényem, hanem a növényeknek az igényei szerint lettek elültetve napos, árnyékos helyre, szárazra, agyagosra, megfelelő körülmények között, de azzal, hogy utána nincs velük törődés. Egy ilyen saját dzsungel ez. Nagyon sok mediterrán növényem van, ami azért érdekes, hogy ugye itt 2 héttel később kezdődik a tavasz, és 2 héttel hamarabb jön a tél, ennek ellenére a ciprusok, a pálmák, babér, hortenziák kintelelnek, tehát és szépek is, és most már egészen magasak is. És hát nagyon sok utazás során összeszedett ágacskából, magvakból mindenféle csodák nőnek, amelyeket hát az értékes csak számomra van, mások számára nyilvánvalóan nem annyi. A kert az élettér, ha lehet, emiatt is minden szinten van külön olyan ülőhely, ahol vagy társasági életet lehet élni, vagy pedig dolgozni lehet egyszerre, akár több ember is tudnak dolgozni. Annak hogy nagyon pici a hely, tehát ez 300 valahány négyszögölnyi, tehát nem hatalmas. És ahhoz éppen elég, hogy egy pici mozgást ígérjem. Én úgy gondolom, hogy ez ilyen városi kertek, amikről én újabban írok, már nem annyira a embert jellemzi, hanem a környezet és az ember együttélését jellemzi. Tehát nem az ember szándékától, hanem az embernek a dolgot felismerő képességétől alakul olyanná, amilyen. Az enyém ilyenné alakult, tehát ez egy mediterrán hatású, iszlám és keleti és európai kerteknek valami fajta keveréke. Nincsen igazi fő karaktere, tehát nincs neki fő jellemzője, ez részben a kertben lévőnek a állapotától függ, hogy mire tud ráhangolódni, illetve hát én is, hogyha ilyen fajta munkám van, akkor itt ülök, ha olyan fajta munkám van, akkor tudom, hogy máshova kell ülni, mert másfajta bezártság kell. Tehát tökéletes teret ad ahhoz, hogy nekem a adott pillanatomnak megfelelőt mindig megtaláljam benne.